Tiltott helyen parkolóautó akadályozta a tűzoltók gyakorlatát egy szekszárdi társasháznál még 2 éve. A bérházakban rendszeresen ellenőrzik a tűzvédelmi szabályok betartását a hatóságok szakemberei. A tapasztalatok alapján egyre kevesebb gond nehezíti az esetleges beavatkozáskor a tűzoltók dolgát. Például a társasházak lakói már nem pakolnak a menekülési útvonalakba kerékpárokat. Ettől függetlenül még mindig sok a hiányosság. A főbb hiányosságok még jelenleg is azok, hogy a villámvédelmi berendezések felülvizsgálata nem megfelelő, a társasházak tűzvédelmi dokumentációi nem megfelelőek, és számos esetben tapasztaltak olyanokat, hogy a tűzoltókészülékek szavatossági ideje az nem megfelelő. Ezek voltak a fő hiányosságok idén. A hasonló hiányosságokkal kapcsolatban tartanak most tájékoztatást a katasztrófavédelmi igazgatóságokon dolgozók szombatig délelőtt 10 és délután 4 óra között. A szakembereket bárki felkereseti, mindenkinek segítenek. Jöhetnek minden olyan érdeklődők, lakástulajdonosok, közös képviselők, akik szeretnék, hogy a lakóingatlanuk egy kicsit biztonságosabb legyen tűzvédelem szempontjából. Ha valaki nincs tisztában azzal, hogy az otthonában hol helyezhet el rácsot, hol tárolhatja a kerékpárokat, hova tehet szénmonoxid érzékelőt, vagy esetleg milyen tűzoltókészüléket szerezzen be, az nyugodtan jöjjön be. Tolna megyében egyébként idén már több mint 300 tűzesethez riasztották a tűzoltókat. Halálos tragédia ezek során egyetlen esetben sem történt.